Sziasztok, én MP Gergő vagyok, és ez egy újabb sorozat lesz, ahol online seasonben ezzel a csapattal minél feljebb szeretnék jutni, a cél az első osztály, na keresünk is egy ellenfelet. Na, megtaláltuk az első ellenfelünket, hát elég rossz összhangú csapat, játékosok se az igazi, egy Adriano. Na, kezdjük el! Baj van. Baj van. Hát egy szép góllal vezet. Na. És eléri. És gól! Polter. Gyorsan egyenlítünk. Nyerjük meg a meccset. És megindítjuk. És gól! Egy öngóllal vezetünk 2-1-re. Félidőbe vezetünk 2-1-re. Beindítjuk. Lefutunk. És gól! 3-1-re vezetünk. Nagyon jó. És nézzük. Visszahúzzuk. De ott van még. Óriási gól! Polter. A 74. percben 4-1-re vezetünk. Nagyon szép gól. Nézzük, lefutunk. Egy lövőcsel. És ott van. 80. perc, 5-1. Kivégezzük az ellenfelet. Na és itt a vége a meccsnek. 5-1-re győztünk. A következő videók hosszabbak lesznek. Hát én MP Gergő voltam. Sziasztok!